vígan játszadoztunk, folyóparton és kert alatt. S holnap már itt lesz bizony, itt lesz az első számtandolgozat. De nem búsulunk, ugye mégsem? Tanulni jó és érdemes. Összegyűjtünk a nagyvilágról mindent, mi szép és érdekes. Nem volt pénzünk arra, hogy beruházási vállalatot fogadjunk az épület megvalósításához. Kétszemélyes beruházási vállalat volt a műszaki ellenőrésén. Azt mondtam az elnöknek, hogy szedjünk össze olyan embereket, akik megbízhatók. Összehívtunk előtte egy ilyen kis értekezletet, iparosokat, aki azt mondta, nem tudja csinálni, az kiment a teremből. Olyan vállalja, aki, mert mondtam, hogy szigorúan kötelező a határidő, augusztus 20, aki tudja. Mert van egy napban 24 óra. Abból 28-at lehet dolgozni. Úgyhogy... 28-at, 24. Úgyhogy... Túlóra is beleszámít. Volt 4 ember, aki kiszállt a csapatból, ő nem tudja ezt vállalni, jött helyette más. Úgyhogy hoztunk egy